Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégeink! A Nemzeti Kör, a Professzorok Batthyány Köre és a Tisza Konzervatív Kör nevében szeretettel köszöntöm Önöket Haza és Haladás című rendezvényünkön. Köszöntöm a teremben helyet foglaló vendégeket és mindazokat, akik a belvárosi moziban, a Besélényi utcai kivetítőn keresztül, vagy éppen otthon a televízió képernyőjén át kísérik figyelemmel programunkat. Külön köszöntöm az est 10 vendégét, Orbán Viktor miniszterelnök urat. Barta Lászlót, Szeged megyei jogú város polgármesterét, valamint a Nemzeti Kör, a Professzorok Batthyány Köre és a Tisza Konzervatív Kör megjelent tagjait. Most azt kérem Önöktől, hogy rendezvényünk elején énekeljük el közösen a himnuszt. Most hallgassunk meg egy részletet Erkel Ferenc Bánk Bán című operájából. Hazám, hazám, előadja Réti Attila, a Szegedi Nemzeti Színház tagja, zongorán kísér Dombiné Kemény Erzsébet. Mint száműzött kivándorol a sűrűjön át, s vad förgetek bennem lelép vezérlő csillagát. Az ember szív is úgy bolyongó járván egyedül, úgy tépik ön az orkán, mint az önvád itt belül. Csak egy nagy érzés éltetett sok gond és gyász alatt, hogy szent hazám és hős nevem szeplőtlen megmarad. Most mind a kettő orvosra vár, s még itt töprenkedem. Hazám borítja szemfödél, s elvész becsületem. Hazám, te mindenem, tudom, hogy életem neked köszönhetem. Aranymezők, ezüst folyók,
bukkog, de szolgálja népe szent javát. Magyar hazám, megáldalak, szép érted élni, érted halni. Te szent magyar Köszönjük a művészeknek az előadást, és most felkérem dr. Solymosi Frigyes akadémikus urat, hogy a professzorok Batthyány körének nevében tartsa meg ünnepi köszöntőjét. Jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! Nagyapám, aki tehetős parasztember volt, és 7 gyermeket nevelt, a háború utáni nehéz években minden nap megkérdezte tőlem: mondd, édes fiam, mikor jönnek már az amerikaiak? Az amerikaiak nem jöttek, jöttek viszont az adó végrehajtók, akik elvettek és elvittek mindent, állatot, termést, tanyát és földet. Vagyonkájuktól megfosztott szüleink már miattunk aggódtak, féltek attól, hogy itt hagyjuk őket, itt hagyjuk az országot. Féltek attól, hogy a gyors előmenetel érdekében eladjuk magunkat idegen eszméknek. Nem hagytuk el őket, és nem adtuk el magunkat. Dolgoztunk a szebb jövő érdekében, közben arról álmodoztunk, hogy majd egyszer, talán unokáink életében csak kisüt az ország fölött a nap. Ez 90-ben megtörtént, beköszöntött hazánkba a demokrácia. Igaz, hogy az elmúlt évtizedben voltak olyan évek, amikor a felhők eltakarták előttünk a napot. Nem szeretjük a felhőket, nem szeretjük a beborult égboltot. A közelmúltban egyik napilapban olvastam jeles filozófusunk nyilatkozatát, mely szerint, idézek, az értelmiség legjobb része kormányellenes, illetve az a része, amelyik kormánybarát, az nem igazán mérvadó része az értelmiségnek. Idézet vége. Nem kívánok vitába szállni jeles filozófusunkkal, különösen nem ezen a fórumon. Egy gondom van ezzel az állítással, az, hogy hamis, és semmi köze nincs az igazsághoz. Az általam jól ismert értelmiségi körökben kiváló, nemzetközileg is elismert alkotók tartoznak, és ezek az értelmiségi körök a kormány mellett állnak. Talán egy megjegyzésem azért ezzel kapcsolatban van. Emlékezünk arra, hogy az elmúlt évszázadban Kelet-Európában és Nyugat-Európa számos országában ezeknek a baloldali értelmiségieknek nem jelentéktelen része olyan eszme szolgálatába állott, olyan eszme célkitűzéseinek megvalósításán fáradozott, amelyről később bebizonyosodott, hogy emberellenes, diktatórikus, és amely világszerte megbukott. Talán még egyet hozzátennék ehhez a témához.
Az a professzor társam, aki sokunkat csaknem 2 évtizeden keresztül nem tartott megbízhatónak ahhoz, hogy egyetemen oktassunk, 90-ben a rendszerváltás pillanataiban, amikor sok régi pártkáder kollégánk bizonytalan volt a jövőt illetően, fölhívott telefonon, és a következőt kérdezte tőlem. Ugye, Fricikém, ha valami bajom támadna az egyetemen, akkor adsz nekem munkát az akadémiai kutatócsoportodban. Baloldali kollégám joggal számított rám, joggal számított ránk, hogy ha bajba kerül, akkor segítünk rajta. Ebből talán az a kérdés is felvethető, lehetséges, hogy nem is a kommunisták, nem is a szocialisták, hanem a kereszténydemokraták, a konzervatívok, a nemzeti liberálisok vagyunk mi különleges anyagból gyúrva. Hölgyeim és uraim, a Nemzeti Kör 12 tagja, a professzorok Batthyány Körének csaknem 160 tagja, és a Szegedi Tisza konzervatív tag közel 60 tagja nevében tisztelettel köszöntöm Önöket, és a TV képernyői előtt ülő szegedi polgárokat. Önök és a szervezők nevében is őszinte tisztelettel és szeretettel köszöntöm Orbán Viktor urat, Magyarország miniszterelnökét. Nagy várakozással tekintünk beszéde elé, amelyben minden bizonnyal utat mutat számunkra, hogy mit kell tennünk annak érdekében, hogy Szeged az elkövetkező időszakban minden tekintetben a napfény városa maradjon. Talán nem túlzás azt állítani, hogy a szegedi polgároknak miniszterelnök úr iránt megnyilvánuló töretlen bizalma és szeretete erőt adhat számára az elkövetkező nehéz hetek feladatainak elvégzéséhez, és remélhetően az azt követő újabb 4 éves kormányzati munkához. Köszönjük, hogy eljött közénk. Köszönjük dr. Solymosi Frigyesnek az üdvözlő szavakat. Most felkérem dr. Osváth György nagykövet urat, hogy a Nemzeti Kör nevében szóljon az egybegyűltekhez. Hölgyeim és uraim, kedves barátaim! A Nemzeti Kör 6 évvel ezelőtt, 96-ban alakult meg, ahogy előszónokom Solymosi Frigyes professzor úr említette, 12 fővel, mindenünnen az ország területéről, így hát vigyáztunk arra, hogy Szeged is az ő személyében képviselve legyen a Nemzeti Körben. A Nemzeti Kör 96-ban azért alakult meg, hogy azt a Magyarországot, amelyet mi megálmodtunk, és amely Antal József nevével kezdte meg, az új szabad Magyarország, kezdte meg történelmét, veszélyeztetve láttuk, és azt akartuk, hogy egy új, más Magyarország épüljön tovább. Egy Magyarország, amelynek a fő jellegzetességei egy szabad, nemzetileg elkötelezett ország,
parlamentáris demokrácia, jogállam, szociális piacgazdálkodás, a keresztény értékrend iránt elkötelezett társadalom. Ez az ország volt a mi célunk, és mikor összejöttünk, kerestük azt a személyt és azt az erőt, amelyet a nemzeti kör támogathat. Így döntöttük el, hogy ez a személy Orbán Viktor, és ez az erő a polgári tábor, Fidesz Magyar Polgári Párt és mindazok a pártok, akik a párt körül csoportosulnak. És 2 év után a mi támogatásunkkal is, pedig csak 12-en voltunk, és nem 168-an, mint a batthyányi professzorok, megtörtént az, hogy ez az erő átvette az ország irányítását, és az elmúlt 4 év nagy tettek és nagy kezdeményezések korszaka volt. Ezért határoztuk el, ez a 3 baráti szervezet, hogy ezt a ma esti rendezvényt nem pártkeretek között, hanem messze azon túlnyúlóan a polgári erők, a polgári tábornak a nagy erőivel összefogva szervezzük meg, hogy mutassuk, hogy a pártokon túlmenően is a polgári tábor, Orbán Viktor és a jelenlegi koalíciós pártok, amelyeket összefogott, mögött áll, és ezeknek a győzelmét segíti elő. Így ez a ma esti rendezvény túlnőtt a pártpolitikai kereteken, és mutatja, hogy az országnak vezető erői, polgári erői mögötte állnak, és támogatják ezt a koalíciót, dolgoznak ennek a győzelméért. Dolgoznak a polgári Magyarország győzelméért. E tábornak 2 nagy jelentőségű jellegzetessége van. Az egyik az összefogás és az egyensúly, a másik pedig a távlati tervezés és távlati gondolkodás. Az összefogás és az egyensúlyhoz tartozik a nemzet és a belső és külső részeinek összekapcsolása. Hozzátartozik a generációk összekapcsolása, az új generáció és az érettebbek. Hozzátartozik az a pártszövetség, amit létrehozott a Fidesz Magyar Polgári Párt, a Magyar Kereszténydemokrata Szövetség, az MDF és a Lungo, a Cigány Szövetség között, mutatva azt, hogy az erők túlnyúlnak a pártnak meghatározott, lekorlátozott kereteinél. És hozzátartozik az is, hogy létrehozta azt a megértést, amely Európában ma köztudomású, hogy a nemzet és az európaiság azok nem ellentétes, hanem kiegészítő fogalmak. Ahogy ezt vallják az Európai Unió más nagy nemzetei is, a spanyolok, a hollandok, az olaszok vagy mások, hogy a nemzet csak úgy maradhat fönn, hogy európai keretek közé illeszkedik a 21. században, de Európa is csak úgy maradhat fönn, hogy nemzetekre támaszkodik, és a nemzetek önbizalma, öntudata és múltja alkotja ezt az új nemzetközi, ezt az új nemzetek feletti uniót, amelyhez mi és a gyermekeink is tartozni fognak. A jövő elkezdődött. A kormánynak a nagy tetteihez tartoznak, és csak egyes jelszavakat szeretnék említeni, a nemzeti érdekeknek és a nemzeti múltnak következetes védelme. Ez megmutatkozott a millenniumi ünnepségeken, megmutatkozott a státusztörvényen, ahol 80 év után végre egy magyar kormány cselekvően tudott odaállni az elszakított magyar nemzeti részek mellé, megmutatkozott abban a nyilatkozatban is, amelyet európai keretekbe kell látnunk, mely a Benes dekrétumokat értelmezte, amely ma az Európai Unió vezető rétegének problémája lett, mert ez az európai jogrendre tett megjegyzés és fölhívás,
hogy ennek a kérdésnek a rendezése előbb-utóbb elkerülhetetlen. De mutatkozott ez a nemzeti érdekek képviselete az egész magyar társadalom szellemének megváltozásában, és ezért ezt a nemzeti kar már csak nevénél és jellegénél is fogja üdvözli. Második rész a családközpontú társadalompolitika és az otthonteremtés politikája. Ide tartozik a kutatás, a tudásalapú társadalom alapjainak letétele és továbbfejlesztése. Ide tartozik a gazdasági növekedés fenntartása, amely ma is kétszerese az Európai Uniós átlagnak. És ha én arra gondolok, figyelve a francia választási harcot, hogy ott milyen nagy szerepet tölt be az, hogy Franciaország nem annyira esett vissza, mint a többi uniós állam, azt kell mondani, hogy ez az érv nagyobb jelentőségű, mint minden egyéb kisinyes kritika. Hozzátartozik a Széchenyi terv, amellyel megindult ez a kormány, hogy megadja azt a dinamikát, amely még hiányzik a magyar államból. És mindezeknek a nagy tetteknek a értékelése után vannak a nagy kezdeményezések is, amelyek azokat a területeket fogják föl, mint az egészségügy, a mezőgazdaság, vagy pedig az infrastruktúrák fejlesztése, amelyekre az ellenzék annyi súlyt fektet, de amelyeknek hosszú távlatú terve és hosszú távlatú megalkotása szintén hozzátartozik a polgári erők táborának, Orbán Viktornak a programjához. Így a nemzeti kar mérlegelve a múltat, az elmúlt 4 évet, mérlegelve a 4 év előtti 4 évet is, és elgondolkozva a jövőn, azzal az kemény szándékkal és elhatározással jött erre az ülésre, hogy fölkérje a jelenlévőket, hogy támogassák ezt a vonalat, vigyék ki ezt az üzenetet a magyar választók közé, mondják el azt, hogy nem lehet itt a kontinuitást megszakítani, nem lehet olyan emberek kezéből, akiknek neve és személyisége az új Magyarország megalkotásához, megalakításához kötődik, nem pedig az elmúlt pártrendszernek, pártállamnak a sorsához, nem lehet ezeknek a kezéből kivenni ezt a lehetőséget, hogy az ország jövőjét ezen az úton tovább vigyék. Ezzel az üzenettel jöttünk ide, és ennek az üzenetnek a hátteréből üdvözöljük Magyarország miniszterelnökét, Orbán Viktort, és várjuk az ő beszédét. Köszönöm szépen! Köszönjük a nagykövet úrnak a beszédet, most pedig felkérem Barta Lászlót, városunk polgármesterét, hogy köszöntse vendégeinket. Mielőtt bárki megijedne, ez nem a beszéd. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, miniszterelnök úr, engedjék meg, hogy nagyon nagy szeretettel köszöntsem Önöket ezen a mai számomra nagyon fontos és felemelő estét, és mivel jeleztem, hogy ez nem a beszéd, megpróbálom megfogadni egy erdélyi barátom tanácsát, aki a köszöntőkről elmondta nekem egyszer, hogy mi egy jó köszöntőnek az alapeleme, a 3 alapeleme. Az egyik az az, hogy magasról beszélj, hogy láthassanak. Azt gondolom, hogy ezzel rendben vagyunk. A másik elem, hogy hangosan beszélj, hogy jól hallhassanak. Talán ez is megoldott. És a harmadik, hogy rövid és összefogott legyél, hogy szerethessenek. Én pedig nagyon szeretném, ha szeretnének. De azért azt engedjék meg, hogy elmondjam, hogy 4 évvel ezelőtt adatott meg számomra először az a lehetőség, hogy egy ilyen jeles fórum előtt szólhassak néhány szót, és akkor 98-ban, valamikor április végén volt ez az eset, akkor én úgy konferáltam föl, úgy vezettem be Orbán Viktort
akkori miniszterelnök jelöltjét a Fidesz Magyar Polgári Pártnak, hogy egy olyan ember, akiről mi úgy ítéljük meg, mi azt gondoljuk nagyon sokan, hogy a legalkalmasabb személy arra, hogy Magyarországot átvezesse a következő évezredbe, és hogy együtt ünnepeljük meg szépen a millenniumot, azt gondolom, hogy most már mindenki mondhatja, hogy jól döntöttünk akkor. Az elmúlt 4 évben olyan hihetetlen fejlődésen ment keresztül az ország, az emberek lelkében oly mértékű változások történtek, ahol nyugodtan mondhatjuk, hogy leraktuk a jövő alapjait, és azt gondolom, hogy mi Szegeden is leraktuk a jövő alapjait. Nagyon sokan önök között tudják, önök közül ismerik a tényeket. Az elmúlt 4 évben 52 milliárd forintnyi mennyiségű forrást tudtunk megszerezni Szeged városának és a régiónak. Azt gondolom, hogy ez egy jelentős munka, az alapokkal kész vagyunk. De hát ugye a jövő már elkezdődött, láthatjuk, és ezek csak az alapok. És itt egy kicsit engedjék meg, hogy a forgatókönyvet megsértsem, és ugye mondtam, hogy ez nem a beszéd, viszont 2 terv. 3 hídról szoktam én beszélni, annak azonban már van 2 terve. És ha megengedik nekem, és miniszterelnök úr sem bánja, majd nagy örömmel hívnám föl a figyelmét arra, hogy Szegeden bizony hidakat kell építeni, hiszen a jövő pillérei már megvannak, de a jövőbe vezető úthoz hidak is kellenek. És a temesvári vasúti híd és nyomvonal terveket szeretném nagy tisztelettel majd átnyújtani, és a Szeged déli Tiszai hídnek a látványtervét, azzal az kéréssel, azzal az üzenettel, hogy bizony mi ezt nagyon szeretnénk itt Szeged városában. És hogy ne csak kérjünk, mert hát azt gondolom, hogy egy rendes házigazdához mindenféleképp kell azért valami más is. Ugye Kossuth Lajos 200 éve született. Szeged városa Kossuth nevét nagyon mélyen a szívébe zárta, hiszen itt mondta el hajdanában azt a toborzó beszédét, ahol Szeged népét nemzetének büszkeségének nevezte, és mi erre azóta is büszkék vagyunk. Ezért miniszterelnök úrnak egy kis emléket is szeretnék átnyújtani, amely egy olyan emlékkérem, amely erre a 200 éves évfordulóra készült, és a tervek mellé talán ez így könnyebb lesz a teher, és így mégiscsak boldogabbak leszünk. Miniszter. Kinyitni is sikerült. És hát a tervet is. Jó estét kívánok! Tudtam én. Éreztem. Jó estét kívánok, tisztelt Hölgyeim és Uraim, engedjék meg, hogy nagy szeretettel köszöntsem mindannyiukat. Polgármester urat, a város parlamenti képviselőit, házigazdáinkat és Szegedváros, valamint a környékből érkezett minden tisztelt polgárt. Az előttem szólók elég nehéz helyzetbe hoztak. Az én taktikám az a fordítottja szokott lenni mindig annak, mint amit most ők itt kiróttak rám, hiszen mind a ketten azzal köszöntöttek, hogy nagy várakozással várják az én beszédemet. A gimnáziumi osztályfőnököm mindig azt mondta, hogy kedves fiam, a biztos sikernek az az előföltétele és a titka, hogy a várakozás mércét alacsonyra kell helyezni. Most ez úgy látom, ma este már nem fog menni. Ezért jobb hiány most meg fogok birkózni azzal a feladattal, amit Osváth György és Solymosi Frigyes barátunk, tanár urak, nagykövet úr feladatul tűzött ki, hiszen azt mondta, hogy most
várják, hogy én megmondjam, hogy mit kell csinálni a következő néhány napban, és utána az előttünk álló néhány esztendőben. Nos, hát valóban mit is kell csinálni? Hát először is azt gondolom, hogy illendő módon köszönetet kell mondani. Nyilván önök olyan mélyen és aprólékosan nem követték az elmúlt 4 év történetét, különösen annak nem a politikai történetét, mint mi, akik benne éltünk, de talán önöknek is feltűnt néhány dolog. Például föltűnhetett az, hogy mondjuk az országos nyilvánosságban nagyon ritkánokat támaszunk. Talán föltűnt az is, hogy időnként nagy ellenszélben, orkánszerű ellenszélben kellett végezni a munkánkat. Talán még az is föltűnt, lehetett olyan érzése az embernek, mintha golyózáporban kellene időnként építeni az országot. Nos, higgyék el nekem, hogy az nem véletlen, hogy a kormány ezeket a támadásokat és nehéz körülményeket kibírta és elviselte. Én természetesen nem panaszkodni akarok, mert aki fél, az ne menjen az erdőbe, vagy ha mégis, akkor meg ne beszéljen, hanem fütyűrészen. Hanem azért hoztam mindezt szóba, mert szeretném, hogyha megértenék, hogy a polgároknak a kötelessége, lehetősége, jövőt befolyásoló ereje nem ér véget akkor, amikor leadják a szavazataikat. Mert bizony, ha az elmúlt 4 évben önök ezzel beérték volna, akkor nem hiszem, hogy ma ilyen jókedvűen állnánk itt, és jelenthetném önöknek azt, hogy ha az orrom nem csal, amire azért volt már példa, de ha az orrom nem csal, akkor a csillagok állása az meglehetősen szerencsés az április 7-én várható eseményekkel kapcsolatban. Azért állhatok most itt mégis bizakodva és jó híreket mondva önöknek, mert az elmúlt 4 évben önök nem hagytak el bennünket. Egyetlen egyszer sem támadt az az érzésem, hogy Szegedváros polgárai kihátráltak volna a kormány mellől. Egyszer sem éreztem úgy, hogy feladták volna azokat a terveket, amelyeket közösen alkottunk meg, és amelyeknek végrehajtása érdekében bennünket a közbizalmukba fogadtak. Én szeretném megköszönni önöknek azt a számtalan támogatást, amelyet az elmúlt 4 évben kaphattunk. Telefonhívások, levelek, személyes készfogások, hátbaveregetések, jó van fiam, csak csináljátok, tartsatok ki, keményebben, és hasonló mondatok formájában. Ezek nélkül, a mondatok együttérző támogatás nélkül a polgári kormány nem tudta volna elvégezni azt a munkát, amit az elmúlt 4 évben elvégzett. Tehát először is hálás köszönet mindannyiuknak a támogatásért. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Haza és haladás, ez szerepel a meghívóban az előadás címeként. Én azonban nem egy nagyívű előadással készültem, hanem inkább néhány gondolatomat szeretném megosztani önökkel. Ezeknek egy része kapcsolódni fog a haza és haladás témaköréhez, a többinél pedig úgy fogok csinálni, mintha kapcsolódna, annak érdekében, hogy elmondhassam ezeket. Ha a haza és haladás ügyét magunk elé húzzuk, akkor azt láthatjuk, hogy az előttünk álló esztendőkben 3 fontos évszámmal, dátummal kell számolnunk. Itt van 2004, amikor Magyarország, ha minden úgy alakul, ahogy mi szeretnénk, akkor tagja lesz az Európai Uniónak. Itt van 2007, amiről Járai immáron nemzeti bankelnök úr és Matolcsy miniszter urak állítják, hogy addigra Magyarország a forint helyett már az eurót használhatja, és 2007-ben indul a 7 éves következő fejlesztési szakasza, költségvetése az Európai Uniónak. Ebből is látható, hogy a mi 2 éves költségvetésünk az még csak a kezdet. Vannak itt távlatok, ahova fejlődhetünk. És itt van előttünk 2012, amikor Magyarország olimpiát szeretne rendezni. Engedjék meg, hogy erről annyit mondjak önöknek, nem rabolva túlságosan hosszú ideig a türelmüket, hogy természetesen az olimpia az nem egyszerűen egy sportrendezvény, az olimpia az maga az előttünk álló évtized nemzeti fejlesztési terve. Persze a sportértéke is fontos, hiszen hallhattuk az előttünk szólóktól, vagy beleérezhettük a szavaikba, hogy voltak olyan korszakok Magyarország életében, amikor a nemzeti büszkeségünket, meg a szabadságunkat csak a sporton és a sportolóink sikerein keresztül élhettük meg, talán még a kultúra volt ilyen terület a számunkra. A fontos azonban nem az, hogy Magyarország megrendezze 2002-ben az olimpiát, a fontos az, hogy Magyarország 2002-re olyan ország legyen, amely megrendezheti az olimpiát,
amely bátran vendégül láthatja az egész világot. Ezért fontos számunkra a 2012-es évszám. De, tisztelt Hölgyeim és Uraim, előtte azonban van még egy másik dátum. Ez egészen itt van, mondhatnám a lábunk előtt. Ezt úgy hívják, hogy 2002. április 7-e. Egy parlamenti választás. Engedjék meg, hogy először azt a gondolatot vessen föl, hogy vajon különleges jelentőségű-e ez a parlamenti választás. Ugye egy parlamenti választás értelme meglehetősen egyszerű volna, arról van szó, hogy a régi kormány maradjon, vagy egy új kormány érkezzen. Folytatódjék mindaz, ami a megelőző 4 évben elindult egy országban, vagy keressünk új utakat. Azonban engedjék meg, hogy azt mondjam önöknek, hogy miközben ez kétségkívül igaz, a most soron következő parlamenti választásoknak van egy mélyebb értelme. Erre akkor jöttem rá, amikor egy barátom azt a kérdést szegezte nekem egy ennél szűkebb körben tartott nyilvános fórumon, hogy mikor fog véget érni a rendszerváltás. Mikor jön el az a pillanat, amikor egy választás már nem arról szól, hogy milyen értékek alkotják majd a jövendő Magyarországának pilléreit, hanem arról szól, hogy egyik kormány jön, vagy marad, a másik meg megy, de közben biztosak lehetünk afelől, hogy egyébként az ország a polgárok által kijelölt szellemi irányban fog haladni. Tehát nem a rendszerváltás dimenziójában kell majd értelmeznünk a választásokat. Mikor jön ez majd el? Ez egy nagyon nehéz kérdés. Nyilván a rendszerváltás végét mindannyian annyiféleképpen jelöljük meg, ahányféleképpen gondolkodunk a múltról, jelenről és a jövőről. Én azt hiszem, hogy talán van összefüggés a rendszerváltás vége és a most következő választás között. Hiszen én úgy gondolom, hogy a rendszerváltás Magyarországon a lelkekben akkor fejeződik be, és mint tudjuk, ez a legfontosabb. A gazdaság sem elhanyagolható, a politika is érdekes, de a legfontosabb, hogy mi történik a lelkekben. Szerintem akkor fejeződik be a rendszerváltozás Magyarországon, amikor lesz erőnk arra, hogy ne valami ellen, hanem valami mellett szavazzunk. Vagyis akkor fejeződik be a rendszerváltás Magyarországon, amikor eljön az a pillanat, hogy Magyarország polgárai úgy döntenek, hogy egy második mandátumra is bizalmat szavaznak egy kormánynak. Én nagyon remélem, hogy ilyen szempontból április 7-e az 1990-ben megkezdett rendszerváltoztatás lezáró napja lesz majd. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Azonban legyenek nagyon óvatosak az én véleményemmel, mert ebben az ügyben egyszer már egy kapitálisat tévedtem. Ugyanis 1998-ban is azt mondtam is, meg gondoltam is, hogy na, a rendszerváltás befejeződött, a jövő győzött a múlt erői felett, éljen előre. Ehhez képest azt kellett tapasztalnunk, és azt érezzük mind a mai napig, hogy ez a múlt meglehetősen szívós fajta. Kitartó, és egyáltalán nem adja magát könnyen, és úgy tűnik, hogy most bizony 2002-ben még egyszer a jövő erőinek, eszméjének össze kell mérniük a képességeiket, súlyukat a múlt erőivel. Nos hát, tisztelt Hölgyeim és Uraim, azonban a rendszerváltoztatás reményeim szerint mégiscsak véget ér. Ha viszont úgy látjuk, hogy véget ér, akkor fel kell tennünk azt a kérdést, hogy amikor belső küzdelmek helyett immáron több erőnk marad a jövő, a polgári, európai jövő felé fordulásra, akkor vajon milyen is lesz ez a jövő? Nagyon nehéz a jövőt néhány mondatban összefoglalni. Lehetne hozni gazdasági számokat, okos politikai elemzéseket, azonban én úgy gondolom, hogy talán a jövő lényegét máshol kell keresnünk. Ugyanis azt hiszem, hogy a jövő legfontosabb tulajdonsága és jellemzője az, hogy miképpen gondolkodnak az emberek a saját személyes jövőjükről. Azt hiszem egészen addig, amíg Magyarországon az emberek úgy gondolják, talán ez inkább már múlt időben mondható, hogy a jövőtől csak annyit várhatnak, hogy az nem lesz rosszabb, mint a tegnapi nap volt. Amikor az emberek többsége azt reméli, hogy csak nagyobb baj ne legyen holnap, mint amilyen bajos nap volt a mai vagy a tegnapi, addig valójában igazi fordulat, igazi más minőségű jövő nem bontakozik ki előttünk. Meggyőződésem, hogy az előttünk álló jövőnek az lehet a legfontosabb jellemzője,
hogy Magyarország polgárai, különösen a mögöttünk hagyott 4 évvel a tarsójunkban elhiszik azt, hogy a világ csak fele részben a körülmények hatalma, a másik fele, a világ másik fele akaratból épül föl. Látom, itt van excellenciás püspök úr is a társaságunkban. Nem akarok teológiai vitába bonyolódni természetesen, de talán még azt is megkockáztatnám, hogy talán az is szükséges volna, hogy Magyarországon egyre szaporodjon azoknak a száma, akik nem azt mondják, hogy a világ fele részben akaratból épül, hanem azt gondolják, hogy talán 3/4 vagy ne adj Isten teljes egészéből akaratból épül föl. Nézzék meg, hogyan változott meg Magyarországon az emberek fölfogása az akaratról. 4 évvel ezelőtt, ha az ember azt mondta, építsünk egy nemzeti színházat, vagy vágjunk bele és legyen egy erdélyi magyar nyelvű egyetem, vagy itt az ideje, hogy letakarítsuk a II. Világháború utolsó romhídját és építsük újjá a Párkányt Esztergommal összekötő hidat, vagy hogy talán nézzünk a határokon túlra és a szerb-horvát háborúban lebombázott magyar lakta területeken lévő templomokat meg kéne próbálni, ha már a helyieknek nincs erejük, nekünk magyaroknak újjáépíteni. 4 évvel ezelőtt ezeket talán nagyképű és túlzó vágyaknak és terveknek gondolták volna. És nézzék, eljött egy pillanat, amikor elegendő ember elegendő bátorságot gyűjtött, és azt mondta, hogy legyen nemzeti színház. Azt mondta, legyen státusztörvény. Azt mondta, hogy legyen magyar nyelvű egyetem Erdélyben. Vagy azt mondta, hogy épüljön föl a Párkányi híd. És nézzék meg, eltelt 4 év, és valóban így is lett. Ezért én azt hiszem, hogy a jövő Magyarországon, legalábbis ha rajtunk múlik, olyan lesz, ahol az emberek a mögöttünk hagyott 4 évnyinél is erősebben fognak bízni a saját maguk képességében és akaratukban. De Szegeden sincs ez másképp. Az előbb hallhatták, hogy mintegy 52 milliárdnyi összeg érkezett ide, és hát kérem, aki Szeged városáról azt akarja mondani, hogy az elmúlt 4 évben nem történtek jelentős változások, az valószínűleg vagy nem lát jól, ezen lehet segíteni, vagy nem is akar jól látni, ezen már azért jóval nehezebb segíteni. A pálinkás miniszter úr nem sokára érkezni fog, talán 2-3 nap múlva jön ide önökhöz Szegedre, és le fogja tenni egy olyan beruházásnak az alapkövét, ami 8,6 milliárd forintos egyetemi és konferenciaközpontú beruházás. Mikor volt Szegeden utoljára ilyen oktatási fejlesztés? Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Nos, tisztelt Hölgyeim és Uraim, ezzel a hosszú és kanyargós bevezetővel azt az egyszerű mondatot szerettem volna valahogy ide csempészni a színpadra, hogy Magyarországon az önbizalom és az önbecsülés tekintetében az elmúlt 4 évben áttörés erejű változások történtek. Ez nem csak fiziológiai megfigyelés, hogy bár az órunkat nem hordjuk magasan, de a fejünk mégis följebb van, meg úgy látom, hogy minthogyha a gerincek is egyenesebbek lennének, meg az öntudat is, minthogyha jobban meglátszódnék rajtunk. A határon túli magyarokról nem is beszélek, hogyha oda elutaznak, akkor szinte kiüti a szemünket a különbség, hogy mennyivel büszkébben magyarok ők most ott, mint voltak 4 évvel ezelőtt. De az igazi áttörés valójában nem egyszerűen csak ilyen külső megfigyeléseken alapul. Amikor ezt mondom, nem csak erre alapítom a véleményemet. Bizonyára önök nem szoktak erre gondolni, de a kormánynak számos furcsa dolga is van, amiközben a dolgát teszi. Nem csak az, hogy döntéseket hozzon és azokat végrehajtsa. Egy kormánynak az is dolga, hogy közben figyelje, hogy mi történik az emberekkel. Azt is figyelni kéne valahogy, hogy belül hogyan és miképpen változnak az emberek. Ennek azok a módszerei, amelyeket az elmúlt 50 évben alkalmaztak, hogy begyűjtjük őket és vallatjuk, ma már nem célra vezetőek. És mint kiderült az történelemből, az előző 50 évben sem lehetett így igazi képet kapni arról, hogy mit is gondol az ország. Ma kifinomultabb módszerek vannak, közvéleménykutatásnak hívják ezt a módszert. Mindenfajta megbízásokat teljesítő vállalkozások megkérdezik az embereket, hogy mit gondolnak különböző kérdésekről. Mi meg szoktuk kérdezni az emberektől azt is, hogy mit gondolnak saját magukról, a saját helyzetükről, terveikről, mit gondolnak Magyarországról, meg a saját maguk magyarságáról. És ha megengedik, én néhány perc erejéig szeretném önöket untatni ezzel a kérdéssel, mert a múlt héten összegzett legutóbbi fölmérés egészen melbevágó, vagy meglepően pozitív, vagy nagyon bíztató eredményeket hozott. Gondolták volna például azt, hogy az emberek 88%-a ma azt gondolja, hogy Magyarország tehetséges ország, olyan emberek hazája, akik képesek saját kezükbe venni sorsuk irányítását és bíznak a sikerben.
Vagy gondoltak-e arra, hogy ebben az esztendőben történt meg először az, hogy az emberek többsége, 53%-a azt mondta, hogy Magyarország egy sikeres ország. És először fordult elő az is, hogy az emberek több mint fele, hajszálnyira, 51%, de hát az is többség, az ember néha nagyon beérni ennyivel tudja, ha azt biztosra adják. Szóval 51% azt mondta, hogy ő egész egyszerűen visszautasítja azt, hogy Magyarország egy pesszimista ország lenne. És valóban, ha önök megnézik mondjuk az abortuszok számának alakulását a legutóbbi 12 évben, vagy megnézik az öngyilkosságok számának alakulását, ami azért mindig a néplélekről fogódzókat nyújt a számunkra, akkor azt látják, hogy nagy változáson mentünk keresztül. Semmi szükség többé arra, hogy akárcsak beszélgetésekben is azzal riogassuk egymást, hogy Magyarország egy pesszimista ország. Lehet, hogy az volt, de úgy érzem, ez a korszak immáron mögöttünk van. A megkérdezetteknek majd fele 48%-a pedig azt mondta, hogy neki vannak tervei a következő évekre, és akik így nyilatkoztak, azoknak 60%-ában nincs is kétség afelől, hogy ezeket valóra is fogja váltani. Az ember csak áll és bámul. Aztán azt is láthatjuk, hogy persze nem vagyunk egyformák. Képzeljék el, hogy 3 csoport különösképpen bizakodó Magyarországon. A vállalkozók 76%-a, a felsőfokú diákoknak 87%-a, és a családok 73%-a mondja, hogy tervei vannak, és valóra fogja őket váltani. És ebből különösen az érdekes, amit a gyermekeink mondanak. Lassan már az enyémek is ilyeneket szoktak, vagy fognak majd mondani. 87%-a a felsőfokú oktatási intézménybe járó diákoknak azt mondja, hogy neki nagy tervei vannak a személyes életében a jövőre nézve, és ő úgy látja, hogy azokat végre is fogja hajtani. Ez már egy egészen más nemzedék, egészen másképp nőttek föl, mint mi, hozzájuk képest már mi is inkább csak visszafogott, talán borulátó középnemzedéknek számítunk. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, de talán nem is csak az a fontos, hogy a saját sikerükben mennyire bíznak az emberek, az is fontos dolog a jövőt illetően, hogy hogyan fognak gondolkodni a többi ember életéről, a többi ember sikeréről. A jövő minőségének egyik fontos kérdése éppen az, hogy olyan ország lesz-e Magyarország, ahol az emberek tudnak örülni a másik ember sikerének. Lássuk be, hogy nem voltunk mindig ilyen ország. Az irigység, nem állítom, hogy magyar fajta jellemző volna, de azért elég gyakran beleütközik az ember. Most természetesen, ha visszanézünk a szocializmusra, akkor láthatjuk annak mélyebben fekvő okát, hogy az emberek miért nem érezték szükségét korábban annak, hogy a másik sikerének is örüljenek. Hiszen a szocializmusnak talán az volt a lényege, amit én abból fiatal fejjel megértettem legalábbis, hogy azt mondta az embereknek, nyilván 56 tapasztalatai alapján, hogy közös boldogulás nincsen. Közös sikerek nincsenek. Mindenkinek egyénileg kell valamilyen megoldás kiskaput találnia. És a közös akarat mindig veszélyes. Ezért a magánéletben, ha távol tartod magad a közélettől, a magánéletben lesz lehetőség arra, hogy keresd meg a kiskapukat. És ez bizony arra neveli az embert, hogy akkor érezze magát sikeresnek, ha a többiekhez képest neki, és csak neki sikerült megtalálni a kiskaput. Ha a többiek is megtalálták, mi a siker? Az már nem is kiskapu, az kérem már egy nagy kapu, ami mindenki szabadon kibejárhat. Hát ez egy olyan történelmi tehertétel rajtunk, nem tudom, gondolkodtak-e már ezen, amit azért még egy darabig magunkkal fogunk vinni. De a lényeg mégiscsak az, hogy szaporodjon, növekedjen azoknak az embereknek a száma, akik úgy gondolják, hogy ők tudnak örülni a többi ember sikerének, sőt, hogy egyre többen legyünk olyanok, akik úgy gondoljuk, hogy csak akkor érezzük igazán sikeresnek saját magunkat, ha azt tapasztaljuk, hogy a körülöttünk lévő emberek is sikeresek. Ha azoknak az embereknek a száma nő, akik úgy gondolják, hogy az ő saját személyes felemelkedésük akkor igazán teljes és boldog, hogyha az egész ország felemelkedésével párosul. Tehát amikor a jövőről bíztat engem beszélni Solymosi Frigyes barátunk, akkor én egy ilyen jövőt képzelek el, ahol az emberek egymásról, egymás sikeréről ezzel a lelkülettel gondolkodnak. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Minden korszaknak vannak jelképei. A jövőnek is lesz jelképe. Széchenyi korának jelképe talán a Lánchíd. A kiegyezés utáni történelmi korszak jelképe talán a budapesti nagykörút lehet, vagy nagykörutak lehetnek. Aztán volt jelképe a szocializmusnak,
Itt már kicsit élesebb a verseny. Én a Bős Nagymaros meg nem épült erőműre szavaznék, mint befutóra. Annak a ronda maradványait láttam nemrégen, amikor Esztergomból jöttem Budapest irányába. Azt gondolom, hogy elég jól szimbolizálja azt a sok keservet, amin át kellett mennie Magyarországnak. És szerintem a 90-es éveknek is van jelképe. Itt is van verseny. Különösen a napokban hozott bírósági ítéletek után élesedő verseny van, de én mégis a bokros csomagra szavaznék, hogyha a 90-es éveket kellene valamilyen módon összegezni. És kedves barátaim, lesz jelképe a mostani évtizednek is. Efelől biztosat még nem tudhatunk, de én úgy érzem, hogy talán a Széchenyi terv lesz ez a jelkép. Más lehetőség is van. Van más lehetőség is, mert lehetne az Erdélyi Magyar Egyetem is, vagy akár a Nemzeti Színház is. Vagy itt vannak ezek a hidak, amiket mindjárt föl kell építenünk, ha jól értettem a polgármester is. De a Széchenyi tervnek az a lényege, tisztelt hölgyeim és uraim, kedves barátaim, hogy valamilyen formában, nem tudom, ez titokzatos forma, lehet, hogy Matolcsi úr ezt jobban érti, mint én, de valamilyen számomra titokzatos formában a Széchenyi terv összekapcsolja az egész ország jövőjére vonatkozó nagy tervezést az emberek személyes életében folyó tervezéssel. Nem tudom, gondoltak-e már arra, hogy az ország minden második településén van Széchenyi terv támogatásával létrejövő beruházás. Az ország minden második településén. Nem tudom, gondoltak-e arra például, vagy tudják-e azt, hogy minden egyes forint, amit a Széchenyi terv keretében elkölt a központi költségvetés, az 3-4 forintnyi magánerőt, vagy önkormányzati erőt mozdít meg. Így kapcsolódik össze a nagy terv, amely otthonokról, hidakról, utakról, megélénkülő kis- és középvállalkozásokról szól, azokkal a tervekkel, amelyeket önök vagy az önkormányzatok személyes helyi tervekként kigondoltak. Nos hát, tisztelt Solymosi tanár úr, mit is lehet még mondani a jövőről? Azt hiszem, a jövőt lényegében kétfajta módon lehet elgondolni. Lehet a jövőtől félni. Hiszen ha belegondolunk, az egy bizonytalan dolog. Még nem tapasztaltuk meg. Az ember félhet tőle. Szerintem régen volt is ez így. Én emlékszem, még gimnazista koromban volt egy ilyen, nagyon szellemesnek nem mondanám, de azért elmesélem önöknek, diáktréfa, ami úgy hangzott, föltették az embernek a kérdést, hogy kicsi, sötét és kopogtat az ajtón, mi az? És erre azt kell mondani, hogy a jövő. Így is el lehet gondolni a jövőt. Félelmetes, sötét, kicsi, nem tudjuk pontosan, mit is hoz magával. Talán jobb tőle félni. De el lehet gondolni a jövőt másképpen is, úgy, hogy az embernek vannak tervei. Mert ha az embernek vannak tervei, akkor szinte megszelídíti a jövőt. Akkor maga teszi azt kézzelfoghatóvá. Ha az ember családot tervez, vagy azon gondolkodik, hogy milyen iskolába írassa a gyereket, vagy azon gondolkodik, hogy vásároljon-e új autót, vagy kihasználja-e a most megnyílt új otthonteremtési lehetőségeket, vagy akár csak egy nyári utazásról tervez, vagy egy másik állásról gondolkodik. Ezek mind jövőre vonatkozó tervek, amelyek elveszik a félelmetes hangulatát a jövőnek, megszelídítik, kézzelfoghatóvá teszik, közel hozzák, szinte már barátságossá. Azt, tisztelt hölgyeim és uraim, ez a Széchenyi terv igazi jelentősége. Ezzel szelídítjük meg a jövőt, ezzel öntünk önbizalmat és bizakodást saját magunkba. Tisztelt hölgyeim és uraim, efelől is megkérdeztük az embereket természetesen, hogy nem csak egyénként, hanem mint közösség, hogyan látják Magyarország jövőjét. Itt is szeretnék néhány meglepő hírt elmondani önöknek. Képzeljék el, 65% a polgártársainknak bízik abban, hogy Magyarország 1-2 évtizeden belül felemelkedik a világ legsikeresebb országai közé. Ez egybevág a kormány elgondolásaival. De hát ez önmagában kevés érv volna. De szeretnék megidézni egy gazdasági információt, ez 2 nappal ezelőtt valamelyik nagy gazdasági világszervezet által közzétett hír. Nyilván az amerikai terrortámadás hatására is, de a 2001-es évben a világon mozgó úgynevezett működő tőke áramlása, ezeknek a beruházásai világméretekben 40%-kal csökkentek. Még ugyanebben az időszakban, 2001-ben Magyarországon a működő tőke beáramlás 53,2%-kal nőtt. És azt olvastam egy Magyarországgal egyébként nem különösebben barátságos, nagy nemzetközi elemző
jövőről szóló prognózisaiban, hogy 2002 és 2006 között Magyarország képes lesz arra, hogy ezt a nemzetközileg is kiemelkedő eredményt fönn tudja tartani, és több mint inkább 2,5 milliárd dollárnyi működő tőkét évente be fogunk tudni vonni a gazdaságba. És ez már nem privatizáció, ami nem működő tőke bevonás, hanem egyszerű adásvétel. Ezek már mind itt működő vállalkozások további fejlesztései, vagy új, zöld, mezős beruházások. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kínos dolog, de időnként a legnagyobb magyarokkal is vitatkoznunk kell. Itt van például Széchenyi István, aki azt találta mondani ezelőtt mintegy 150 esztendővel, hogy magyarnak lenni páratlan élmény, de nem kifizetődő dolog. Nem tudom most mit mondana a legnagyobb magyar, ha itt lenne közöttünk, de talán ő is épp úgy bizakodna, ahogyan mi bizakodunk, hogy véget ért az a korszak, amikor nem lehetett egyszerre magyarnak és sikeresnek lenni. Ez a korszak talán lezárult, lehet, hogy a következő évtizedben, illetve a mostani évtizedben magyarnak lenni a Kárpát-medencében azt jelenti, hogy biztos sikerrel rendelkezni. Magyarnak lenni lehet, hogy azt fogja jelenteni, biztos befektetésünk van a jövőbe. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, ehhez természetesen az is szükséges, hogy az emberek a saját maguk nemzeti hovatartozásáról is jó véleménnyel legyenek. Aki nem érzi jól ugyanis saját magát a bőrébe, az nem nagyon szokott bízni a jövőbe. És képzeljék el, ez a legnagyobb meglepetés a számomra. A megkérdezettek 54%-a azt mondja ma Magyarországon, hogy ő nagyon büszke arra, hogy magyar, és 36%-a pedig meglehetősen büszke. Ez itt együtt 90%. Vannak néhányan, akik azt mondják, hogy ők egyáltalán nem büszkék arra, hogy magyarok. Szerintem eltalálnánk, hogy hova szoktak szavazni ezek az emberek, de ahogy számolgatok, ez 5%-ra se lesz elég. Nos hát, tisztelt professzor úr, mit is tudnék még mondani a jövőről? Mégiscsak egy kémikussal van dolgunk. Beszéljünk a jövő vegyi összetételéről. Fogalmazzunk úgy, tegyük fel a kérdést úgy, hogy vajon tágítható-e a jövő? Azt gondolom, hogy a jövő kétfajta módon is tágítható, tisztelt Hölgyeim és Uraim. Magyarország jövője két módon is tágítható. Először is engedjék meg, hogy azt mondjam, hogy a tanulás révén. 1990-ben 100 magyar fiatalból 8 jutott el egyetemre és főiskolára. 8%. 2001-ben a 19 évesek generációjából, akik most iratkozhattak be egyetemre és főiskolára, már 40%-a a diákoknak, a fiataloknak. Ez azt jelenti, hogy minden 100 fiatalból 40 jut el egyetemre és főiskolára. Micsoda fantasztikus út ez. 1990-ben ezzel a 8%-kal Európában mi az utolsó előttiek voltunk, Albániát legyűrtük, és egy orrhosszal megvertek bennünket a románok. Így álltunk 1990-ben az egy nemzedékből egyetemre és főiskolára járók arányát illetően. Innen indultunk. És ma ez 40%. Tehát azt hiszem, hogy ezt a számot növelnünk kell, és a szellem erejénél fogva az országot tágíthatjuk. De van itt egy még kézenfekvőbb megoldás. Hiszen a nemzet nagyobb, mint az ország. Még mielőtt rosszra gondolnának. Csak arra gondoltam én, hogy ha belépünk az Európai Unióba, és az Európai Unióba való belépés következtében a határok tovább veszítenek a jelentőségükből, akkor mi egy 10 milliós, közepesnek mondható országból hirtelen 15 milliós nemzet leszünk. Ez a... Vagyis arra a kérdésre, hogy tágítható-e a jövő, az a válasz, hogy igen. Itt álljunk meg egy pillanatra, ha már az Európai Unió szóba került. Nem tudom, mikor lesz módunk arra, hogy ilyen szép számban ismét összegyülekezzünk, és
beszélgessünk a jövőről. Engedjenek meg tehát néhány gondolatot az Európai Uniós ügyekről, mert úgy gondolom, hogy talán nem mindig tiszta a kép előttünk. Először is szeretném elmondani önöknek, hogy mi nem csatlakozni szeretnénk az Európai Unióhoz, bár néha még az saját nyelvünk is megbotlik, és használjuk ezt a kifejezést, mert valójában mi Európa újraegyesítését szeretnénk. Hiszen Magyarország sohasem hagyta el azt a közösséget, amely ma alapja az Európai Uniónak. Egyszerűen a II. Világháború következtében, mely az I. világháborúból származott, Magyarország a történelmileg vesztes nemzetek sorába került, és itt hagytak bennünket. Mi nem mentünk sehova, Európa fogta magát, és itt hagyott bennünket. Nem voltunk olyan szerencsések, mint más vesztes népek a II. Világháborúban, ahova Marshall segély érkezett, hozzánk Marshall Zsukov, illetve Marshall Vorosilov érkezett. Ezért tehát nekünk nincs okunk arra, hogy csatlakozzunk, nekünk arra van okunk, hogy részt vegyünk Európa újraegyesítésének folyamatában. Hasonlóképpen gyakorta automatikusan rosszul az ember nyelve hegyére kívánkozik az a kifejezés, hogy megyünk az Európai Unióba. Most hát ez nyilvánvalóan képzavar, mert Magyarország sehova sem tud menni, ott van, ahol van immáron 1000 esztendeje, még hogyha a szélei néha bizonytalanok is. Következésképpen nem mi megyünk az Európai Unióba, kedves barátaim, hanem az Európai Unió jön Magyarországra. Hiszen arról van szó, hogy az Európai Unió ki szeretné terjeszteni a határait, keleti, déli, szlovák ügyet még nem látjuk világosan, de talán északi irányba is. Nyilvánvaló tehát, hogy az Európai Unió érkezik Magyarországra. Mi szívesen látjuk, örömmel fogadjuk, jól fogja magát érezni, járt már itt korábban, akkor is jól érezte magát, reméljük otthont talál majd itt is. Mit tudok még mondani a jövőről? A jövőről magáról talán már nem sokat, de van itt egy kérdés, amiről érdemes talán néhány gondolatot mondanunk. Hogy hogyan jutunk el a jövőbe? Milyen úton jutunk el a jövőbe, tisztelt Hölgyeim és Uraim? Hannibálnak a 2000 éves mondása nem véletlenül maradt fönn. Ugye ő azt mondta, hogy vagy találunk egy utat, vagy csinálunk egyet. Nos, azt gondolom, hogy nekünk magyaroknak csinálnunk kell egy utat, sőt azt is mondhatnám, hogy részben ez az út már el is készült. Ugyanis ahhoz, hogy Magyarország eljusson a fejlett világ népei közé, ahhoz Magyarországnak egy sajátos gazdasági modellre, gazdaságfejlesztési modellre, egy magyar modellre van szüksége. Ennek pedig az a lényege, hogy mi nem utánozhatjuk, majdnem azt mondtam, hogy majmolhatjuk, nem utánozhatjuk egyszerűen egyik vagy másik európai ország példáját, mert Magyarország helyzete teljesen egyedi. Nekünk 15 esztendő alatt kell majd most fölzárkóznunk, vagy szeretnénk fölzárkózni a legfejlettebb országokhoz, és eddig is csak 10 év állt rendelkezésünkre 12-90-től számolva, hogy ezt az utat bejárjuk. Ezt az utat ilyen gyorsan a mi helyzetünkből még soha senki nem járta be. Ebből jól látható, hogy a receptek egyszerű másolása nem segít. Nekünk most arra van szükségünk, hogy egy sajátos egyveleget, egy magyar igények szerint összeállított kevercset hozzunk létre, amelyben megtalálhatók mindazok a gazdaságfejlesztési módszerek, amelyeket 1950-től kezdve Európa sikeresen kipróbált. Mondjuk a német gazdasági csoda hátterében lévő állami gazdaságfejlesztés. Az 50-es években Németország azért emelkedett fel, mert állami eszközökkel építették ki az autópályákat, a hidakat, a vasutat, sőt, az intellektuális infrastruktúrát is állami támogatással hozták létre. Majd támogatták a kis- és középvállalkozásokat. A 80-as évek elején, amikor egy újabb nagy felemelkedési hullám történt Finnország, Katalónia, Írország, az pedig a külföldi működő tőke meghívására, vonzására, megtelepedésére épülő fölzárkózás volt. Nekünk magyaroknak mind a két eszközt használnunk kell, az 50-es évekből jól ismert, nyugatról jól ismert állami gazdaságfejlesztési eszközrendszert, valamint a globálisnak mondott tőke, külföldi működő tőkében, annak idevonzásában rejlő lehetőséget. És ehhez kell hozzáadnunk egy harmadik dolgot, a saját magunk sajátosságait, amelyek nálunk erőteljesebbek, mint máshol.
Ilyen például a gyógyvízkincs Magyarországon. A Széchenyi tervben, kedves barátaim, az van előirányozva, hogy 100 termál- és gyógyvízközpontot hozunk létre Magyarországon, 100-at, és ebből 40 európai turizmus kiszolgálására is alkalmas lesz. De ilyen például Magyarország elhelyezkedése, amely egy sajátos magyar lehetőség. Nagyon nehéz bennünket elkerülni, ha valaki Dél-Kelet-Európa irányából igyekszik Nyugat-Európába, és a keletről jönnek is, talán egyszerűbb rajtunk keresztül megtenni ezt az utat, mint más államokon keresztül. Ehhez utakat, vasutakat kell építenünk, és az ebben rejlő lehetőségeket így ki tudjuk aknázni. De ilyen a sajátos magyar műszaki vagy matematikai tudás, képesség és gondolkodásmód, amit föl lehet használni. Summa summarum annyit szeretnék csak önöknek mondani, hogy nekünk egy sajátos magyar modellt kell alkotnunk annak érdekében, hogy a saját utunkon, ne féljünk kimondani, magyar úton kell eljutnunk a világ legfejlettebb országai közé. Az a szerencsénk most, hogy a magyar út az most nem más, mint az európai történelem főutcája. Egy európai út, amelyet sajátos magyar módon próbálunk megtenni. Természetesen az ilyen sajátos gazdaságpolitikai kevercsek nem meglepőek, ha magyarokról van szó, mert hát a magyarok találmányok ügyében jól állnak. Leleményes nép vagyunk, elég, ha mindenki csak arra gondol, hogy miket írt be a mostani adóbevallásában a napokban, amelyeket tegnap este kell teljesíteni. Azt gondolom, hogy a magyar lelemény kétségkívül mind a mai napig él. De ha arra gondolunk, tisztelt hölgyeim és uraim, hogy végül is 3 olyan nagy találmánya volt a magyaroknak, amelyek a 20. század életét alapvetően befolyásolta. Gondoljanak arra, hogy magyar ember találta föl a golyóstollat, a számítógépet is, meg az atombombát is. Mondhatjuk atomreaktornak, vagy atomerőműnek, az egy békésebb kifejezés. Tehát azt gondolom, hogy a magyar lelemény találmányok megalkotására való képesség egy olyan erénye a magyaroknak, egy olyan sajátos gondolkodásmód, amelyet az előttünk álló időszakban is a mindenkori gazdaságpolitika egyik fontos elemévé kell tennünk. Tisztelt hölgyeim és uraim! A jövőről még. Ugye a jövőt megrontja a kis hitűség. Hányszor mondjuk szintén akaratlanul is elkövetve ezt a hibát, hogy Magyarország kicsi ország. Gondolkodtak-e már azon, hogy hány olyan ország van Európában, amely népességre kisebb, mint mi, vagy területre kisebb, mint mi, vagy mindkettőre tekintve kisebb, mint mi? Érdekes módon egy svéd, egy finn, mondjuk egy belga vagy egy osztrák sohasem gondol magáról úgy, mint egy kicsi országra. Mert aki úgy gondol magára, mint egy kicsi országra, rögtön le is fegyverzi saját magát, meg is zabolázza a saját terveit és álmait, kerékbe töri azokat, ahelyett, hogy önbizalommal teljesítené ki őket. Ugyanakkor az sem lenne szerencsés, ha mi túl sokat bizonygatnánk azt, hogy Magyarország nem kicsi ország. Bibó István írta valahol azt, hogy annál nyilvánvalóbb, hogy kicsik vagyunk, minél többet bizonygatjuk, hogy nem vagyunk azok. És ebben is sok igazság van. Egyszerűbb talán úgy gondolni a jövőben saját magunkra és Magyarországra, mint hogy Magyarország mérete akkora, Magyarország akkora, amekkorának érezzük. Magyarország akkora, amekkorának önök érzik, és nem csak az országot, hanem saját magukat. Ha önök mernek saját magukról nagyot gondolni, nagy terveket összeállítani, kigondolni, akkor Magyarország is nagy lesz. Ha önök nem mernek nagy terveket kigondolni, csak a holnap reggelt szeretnék nagyobb baj túlélni, akkor Magyarország olyan kicsi marad, mint amilyen most, holott nem kellene, hogy az legyen. Ez az a pillanat, amikor a hajtóerő kérdését is föl kell tennünk. Ha nagyjából látjuk, hogy mi is ez a jövő, beszéltünk arról is, hogy milyen úton lehet oda eljutni, akkor föl kell tennünk azt a kérdést, hogy a járművet, amivel közlekedünk, milyen hajtóanyag üzemeli majd. Nos hát, tisztelt hölgyeim és uraim, azt kell mondanom, hogy az Európa fejlett országaihoz való fölemelkedés útján senki sem lesz a segítségünkre. Senkire sem számíthatunk, csak és kizárólag saját magunkra. Se amerikai nagybácsink, se brüsszeli nagybácsink. A magyarok felemelkedése egyetlen népnek fontos, nekünk. Mindenki másnak a saját felemelkedése a fontos. Ezért soha senki nem fogja elvégezni helyettünk azt a munkát, amely Magyarország felemelkedéséhez szükséges.
Nagyon fontosnak tartom, hogy ezt világosan lássuk. Éppen ezért, bár az előbb elmondtam, hogy ma már a fiataloknak 40%-a egyetemre és főiskolára járhat, de azt is el kell mondanom önöknek, hogy az Európai Uniós átlag 41-42%, és nekünk ez kevés. Nekünk, és ez szerepel a jövőről szóló elgondolásainkban, az egyetemre járók, főiskolára és egyetemre járók arányszámát 50%-ra kell növelnünk, vagyis meg kell előznünk az Európai Uniót a tanulás területén ahhoz, hogy más területeken utol érhessük őket. Nos, tisztelt Hölgyeim és Uraim! Ami a jövő konkrétumait illeti, nem a lelki természetét, hanem a mondjuk úgy politikai vagy gazdasági ügyeket. De a következőt tudom önöknek mondani. Az a 4 év, amelyet mögöttünk hagytunk, magunk mögött hagytunk, az csak a nyitány volt. A nyitány az egy ilyen zűrös dolog, bizonyára önök is tudják, félhomály, a zenekar is valami árokban ül, nem is látni, a függönyt se húzták még föl. Az mögöttünk hagyott 4 év, az egy ilyen készülődéses időszak volt. Az előadás, az most fog kezdődni. A függönyöket most fogják fölhúzni, és azt gondolom, hogy talán, bár még nem húzták föl őket, mert ez majd április 21-én következik be, mégis talán érdemes betekintenünk a függönyök mögé. Most fogok mondani néhány hátborzongató dolgot. Először is azt fogom mondani önöknek, hogy a következő 4 évben Magyarország képes lesz arra, hogy a gazdasági növekedés tekintetében 2-szer gyorsabban növekedjen, mint az Európai Unió. Mint ahogy az elmúlt 4 évben minden esztendőben képesek voltunk erre. Azt tudom mondani önöknek, hogy ha a Széchenyi tervet jól csináljuk, és a világgazdaság is egy kicsivel jobb állapotba kerül, és a jóisten sem a gátokon, meg az árvízekkel próbál meg bennünket, abban az esetben ez a 2-szeres növekedési ütem biztosan fenntartható. A következő 4 évre azt is tervezzük, hogy az átlagjövedelmek Magyarországon meg-2-szereződjenek, azt is tervezzük, hogy a családi adókedvezményeket ismét egy nagyságrenddel növeljük, és 1 gyermek után 1 millió, 2 gyermek után 2 millió, 3 gyermek után pedig 3 millió forint legyen az adómentes jövedelem. Az otthonteremtést tovább bővítjük, és el tudjuk képzelni, meg tudjuk valósítani 2006-ra azt, hogy a szociálpolitikai támogatásnál már 1 gyermek után 1 millió, 2-nél 2, 3-nál pedig 3 millió forintnyi szociálpolitikai támogatás járjon. El tudjuk érni azt, tisztelt Hölgyeim és Uraim, hogy a következő 4 évben mintegy 300 000 új munkahelyet hozzunk létre. És el tudjuk érni azt is, hogy a mai forrásokon felül még mintegy 800 milliárd forintot fordítsunk a mezőgazdaságra, amelyet az előbb egyébként említenem kellett volna a sajátosan magyar erőforrások és gazdasági lehetőségek között. Talán ezen úgy meglepődnek első hallásra. De annak érdekében, hogy ne záruljon be a fülük és a gondolkodásuk az itt elhangzottak előtt, válaszoljanak őszintén magukba arra a kérdésre. Amikor azt mondtuk 2 évvel ezelőtt, 2,5 évvel ezelőtt, hogy a 19.500 forintos minimálbért 4 esztendő alatt, vagy 2,5 év alatt 50 000 forintra, 2,5-szeresére fogjuk emelni. Vajon nem ugyanilyen kétkedve fogadták-e? Amikor azt mondtuk 4 évvel ezelőtt, hogy 2002-re el fogjuk érni, hogy 40% a fiataloknak egyetemre és főiskolára járhasson, azt nem ugyanilyen kétkedve fogadták-e? Amikor azt mondtuk, hogy nem csak gyermekek után járó adókedvezmény lesz Magyarországon, de visszaállítjuk alanyi jogon a családi pótlékot, a gyest, ismét lesz gyed 80 000 forintos felső határral, akkor vajon nem éreztek-e valamilyen kétkedést a lelkükben? Bizonyára igen. Amit most a jövőre vonatkozó konkrét elgondolásokként elmondtam önöknek, azért lehetséges, kedves barátaim, mert ehhez hasonló dolgokat a mögöttünk hagyott 4 évben már megcsináltunk. És ha akkor sikerült, meg tudtuk tenni, akkor meg fogjuk tudni tenni a következő 4 esztendőben is. Az előbb már mondtam önöknek azt, hogy az, aki nem látja, hogy Szeged és a régió milyen változásokon ment keresztül az elmúlt 4 évben, az vagy nem lát jól, vagy nem akar jól látni. Nos, ilyen emberek nem csak errefelé vannak. Bizony, ilyenek a Székesfővárosban is találhatók, és minél közelebb megyünk a politika sűrűjéhez, az 1 négyzetméterre eső számuk adján inkább növekszik. És hogy nem itt látok valami fajta személyi folytonosságot. Ma azt látom, hogy vannak olyan emberek, akik ezelőtt 15-20 évvel, amikor még szocializmus volt Magyarországon, és a legvidámabb barakként tartottuk nyilván saját magunkat,
akkor azt válaszolták, ha már egyáltalán méltattak válaszra bennünket, hogy persze, persze, nem olyan jó dolog ez a szocializmus, de hát azért minden rosszban van valami jó. Most ugyanezek az emberek azt mondják a kormány 4 évéről szóval, jó, de hát minden jóban van valami rossz. Hát és erre azt kell mondanunk, tisztelt Hölgyeim és Uraim, hogy azt szeretnénk, ha végre Magyarországon mindenki pártállásra való tekintet nélkül egyszer azt tudná mondani, hogy minden jóban van valami jó. Ez talán egy közös nevező lehetne, de hát egyelőre ez a közös nevező még nem született meg, ezért egyszerűen azzal a népi bölcsességgel kell belenyugodnunk a helyzetbe, hogy másképpen illatozik a széna a szerelmeseknek, és másképp a lovaknak. A kormány működését mindenben csak feketén látóknak időnként egészen az abszurditásig megy a véleményük. Ezt most már mintha a magyar népi humor is felfedezte volna. A napokban a családommal a budai hegyekben sétálgattunk, a Normafánál, és előttünk ment egy idősebb házaspár. Mint a beszélgetésből hallhatják, nem vádolhatjuk őket baloldali elfogultsággal. És ott az asszony azt kérdezte a férfitól, hogy ez milyen fa? És azt mondta erre a férje, hogy ez egy kocsánytalan tölgy, de erről is a kormány tehet. Most tisztelt Hölgyeim és Uraim, hát azt hiszem, hogy talán nem is érdemes többet foglalkoznunk azokkal a véleményekkel és gondolatokkal, melyek arról szólnak, hogy bezzeg 1998 előtt mennyivel egészségesebben és jobban működött a kormány. Itt is hagyatkozzunk csak nyugodtan arra a régi bölcsességre, hogy minél idősebb a nagypapa, annál jobb tanuló volt az iskolába. És ezzel be is fejezhetjük az ellenfeleinkről való elmélkedést. Nem tudom, meddig tart még ki a türelmük, de van még 3-4 dolog, amiről szeretnék röviden beszélni. Tegyük fel azt a kérdést, hogy 1990-től kezdődően hogyan jutottunk el idáig. Ugyanis van valami magyarázat a 12 éves fejlődésünk mögött, amit nem mellőzhetünk a következő 12-15 évre szóló terveinkből sem. Mert bizony nehéz évtized volt az 1990-es évtized, és azt hiszem, hogy a vége mégiscsak valahogy sikeresen zárult, azt annak köszönhetjük, hogy Magyarország polgárai emelt fővel és bátorsággal fogadták a nehézségeket. Magyarországon, amikor a gazdasági nehézségek 1990 után beköszöntöttek, emlékezzenek arra, hogy egyetlen esztendő alatt a munkanélküliség 0-ról 12%-ra szökött föl, akkor a magyar emberek nem átkozódtak, vagy ha mégis, akkor nem a munkahelyet tették ezt. Nem az öklüket rázták az égre, nem sztrájkokat szerveztek, a bányászok nem utaztak fel a fővárosba, hogy ott erődemonstrációt és svédtorna bemutatókat tartsanak, hanem mindenki megpróbált valahogyan boldogulni, és mindenki dolgozni próbált. A magyar gazdasági sikernek az a kulcsa, tisztelt Hölgyeim és Uraim, hogy a 90-es évtizedben a magyar emberek hajlandóak voltak az európai bérek töredékéért európai színvonalú munkát végezni. Azt szeretném mondani önöknek, hogy bár a bérek reményeim szerint emelkedni fognak, és ezért mindent meg fogunk tenni, azonban az nyilvánvaló, hogy a jövendő sikereinek is a munkában találhatjuk meg a kulcsát. Mint mondtam, senki nem fogja a munkát helyettünk elvégezni, és nagyon fontos, hogy mi magunk se higgyük azt, hogy munkanélkül is előre juthatunk. A minimálbérről már beszéltem az előbb, de talán van itt még egy ügy, amit szeretnék szóba hozni. A minimálbért nem csak azért kellett fölemelni a szocialisták kormányzása után, mert alacsony volt. Bár kétségkívül igaz, hogy nagyon alacsony volt, és ez önmagában is szép, elegendő érv lett volna, hanem azért, mert 1998-ban a munkanélküli segély, meg a más utakon elérhető segély mértéke, az szinte elérte a 8 órányi munkával megszerezhető minimálbér összegét. Márpedig, ha segélyből ugyanúgy meg lehet élni, mint munkából, akkor hol marad a munka, a tisztességesen végzett munka becsülete? Vigyáznunk kell tehát azzal, hogy amikor a magyar gazdaság jól teljesít, akkor olyan szociális társadalompolitikát folytassunk, amely nem lebeszéli az embereket a munkáról, hanem továbbra is a munkán keresztül nyit ki számukra lehetőségeket. Nézzék például a diákhitelt. Azt is meg lehetett volna próbálni, én nem támogattam volna az ötletet, hogy egy csapásra mondjuk azt, több pénz jut a felsőoktatásra, és mondjuk ne
8,6 milliárdos beruházás jöjjön létre itt Szegeden, hanem mondjuk emeljük kétszeresére a diákok ösztöndíjait. Ehelyett a kormány azt mondta, hogy talán mégiscsak inkább azt kéne tennünk, hogy legyenek beruházások és fejlesztések a felsőoktatásba, a diákoknak meg kínáljunk egy diákhitel lehetőséget, amit majd akkor kell visszafizetniük, ha munkába állnak, nem is fix összeget, hanem mindig csak a keresményük 6%-át, ami egy nem könnyű, de azért mégiscsak kibírható teher, és így a tanuláson és a munkán keresztül megelőlegezzük tulajdonképpen számukra a tanulás lehetőségét. Ez az a gondolkodásmód, a munka középpontba állítása, amire a jövőben is szükség van. Ezért én azt mondom, hogy a családi adókedvezményeket kell elsősorban növelnünk, hiszen aki családi adókedvezményben részesül, az nem más pénzét kapja meg, szemben azzal, amikor segélyt kap. Hiszen ők adót fizetnek, és utána azt szétosztják. Aki családi adókedvezményben részesül, az elvégezte a maga munkáját. Az megdolgozott azért a pénzért. Az állam csak annyit mond, ha megdolgoztál érte, és gyermeket is nevelsz, nem vesszük el tőled, nálad maradhat. Ez merőben különböző gondolkodásmód, mint egyszerűen adókat begyűjteni, és bizonyos embercsoportoknak segélyeket vagy támogatásokat szétosztani. Ez a fajta gondolkodásmód, a munka és a teljesítmény középpontba állítása lesz a jövő kulcsa is. Ami konkrét terveket elmondtam az előbb önöknek, azok a konkrét tervek, amelyeket az előbb elmondtam önöknek, csak akkor valósíthatók meg, hogyha sikerül az élet lehetőségeit a munkán keresztül elérhetővé tenni, elsősorban a fiatalok számára, ha a leszakadt régiókban élő és szegény emberek számára nem egyszerűen segélyt adunk, hanem lehetőséget. Szép dolog, ha egy kormány mindig kimenti a vízből azokat, akik fuldokolnak. De azért előbb-utóbb mégiscsak kell egy olyan kormánynak lenni, amely elindul fölfelé a folyó mentén, és megakadályozza, hogy beledobálják az embereket a folyóba. Ez az a gondolkodásmód, amire a jövőben szükségünk lesz. Nos, ezek után, tisztelt Hölgyeim és Uraim, még egy-két választásokkal összefüggő kérdéssel kell foglalkoznunk. Ezek már nem olyan nehéz kérdések, mint a jövő nehezen megfejthető titkai. Tegyük fel azt a kérdést, tisztelt Hölgyeim és Uraim, hogy miért vagyunk ilyen sokan. Ez a mai választásokra készülődő időszak és élet legfontosabb kérdése. Miért vagyunk ilyen sokan? Jártam én már többször itt Szegeden, akkor sem voltunk kevesen, de ilyen sokan még sohasem voltunk. Jártam én már Orosházán is az elmúlt 5-6 esztendőben, de olyan sokan, mint ma délután voltunk, még sosem voltunk. Jártam én Szentgotthárdon is, de ott se láttam még olyat, hogy egyszerűen csak összeverődjön gyűlés nélkül is 800-1500 ember csak úgy az utcán, vagy hogy Keszthelyen 3000-es polgári tömeg tűnjön föl úgy hirtelen. Valami oka van, hogy valahogyan fürgébbek lettünk. Többen is vagyunk. És erre nem elegendő az a válasz, nem elegendő az a válasz, hogy magyar polgárnak lenni jó. Bár kétségkívül ez is lehetne elegendő válasz, hiszen jó dolog. Mögöttem is ez a közhangulat. Van itt azonban valami, ami úgy hirtelen felajzott bennünket. Engedjék meg, hogy úgy magyarázzam a számosságunkat, hogy akik itt vannak és eljöttek ma, akár ide, akár a színház körülötti más termekben, azok megdolgoztak azért, hogy újra polgári értékeket követhessenek a saját életükben, megdolgoztak azért, hogy ezek az értékek ne csak az ő személyes életükben legyenek jelen, hanem a közös életünknek is fontos elemei legyenek. Ha úgy tetszik, a magyar polgárok megdolgoztak azért, hogy ismét elmondhassák világosan, hogy az emberi élet azért több a puszta megmaradásért folytatott küzdelemnél. Vannak fontos értékek a számunkra. És tudják, én úgy látom, hogy az elmúlt hónapokban ezeket az értékeket érték súlyos támadások Magyarországon. Nem a magyar miniszterelnök személyes ügye az, amikor a 4 gyermekének, feleségének és ugye együtt a családnak a fényképét egy pornóújság közepébe helyezik el a kampány kellős közepén. Nem a magyar miniszterelnököt támadják ezzel, tisztelt Hölgyeim és Uraim, hanem a családot, a család értékét támadják. Nem arról van szó, hogy a történelmi egyházakat támadják, amikor azt mondják, hogy no, majd azért benézünk. Ez nem csak az egyházakat ért támadás, tisztelt Hölgyeim és Uraim.
Ez súlyos támadás a lelkiismereti és vallásszabadság ellen. És amikor mindenfajta butaságokat mondanak a státusztörvényről, megtámadják a román és a magyar miniszterelnök által kötött megállapodást, mondván, hogy 23 román fog jönni majd munkát vállalni, miközben egyetlen pincér rohamozza a magyar munkaerőpiacot, az is Kaposvárnál egyébként, és nem ezekben a régiókban, akkor nyilvánvaló, hogy nem egyszerűen megtámadták a kormányt, uraim, hanem megsértették a nemzeti érzésünket. Megsértették azt a tervünket és gondolatunkat, hogy valamilyen módon a nemzeti egységet meg kellene erősíteni. És amikor azt mondják a Terrorháza Múzeumról, hogy arra semmi szükség, és majd ők átkeresztelik, vagy pontosabbak átnévadózzák, akkor természetesen arról van szó, hogy megsértik az embereknek azt a tapasztalatát és érzését, amely az elmúlt 40-50 évben kiállt szenvedésekhez tapad, nagyon sok polgártársunk esetében iszonyatos fizikai szenvedésekhez. És ők nem kevesen vannak. Tehát én azzal magyarázom, hogy ilyen sokan vagyunk, fürgék vagyunk, nyíltak vagyunk, és szükségét érezzük annak, hogy erőt mutassunk, hogy megtámadták a számunkra oly fontos értékeket. A családot, a személyes hitet, a személyes szabadságot. És azért vagyunk ilyen sokan, mert a lelkünk mélyén föl vagyunk indulva. És szükségét érezzük annak, hogy megmutassuk a magunk polgári módján. Nem az öklünket rázva, méltósággal, a számossággal, az önbecsülésünkkel, még az ellenfelénk iránt tett gesztusokkal is megmutassuk, hogy ez nem fog sikerülni. Nem lesz még egyszer olyan világ Magyarországon, amikor ezeket a polgári értékeket egy politikai párt úgy támadhatja meg, hogy közben azt reméli, hogy meg fogja szerezni az emberek bizalmát, tisztelt hölgyeim és uraim. És itt érkeztünk el Solnosi Frigyes tanár úr utolsó kérdéséhez, aki azt mondta, hogy nem csak a jövőről kell itt nekem beszélni, hanem arról is, hogy mi a teendő a következő napokban. De a legnehezebb kérdés talán éppen az, ami az előbb elmondottakból következik. Viselni, vagy visszavágni? Hogyan is viselkedjünk az előttünk álló talán 20 napban? Természetesen én nem tudok döntéseket hozni önök helyett, viselkedjenek úgy, ahogy önök azt személyesen ezt helyén valónak látják. Talán tanácsot tudok önöknek adni. Én azt gondolom, hogy az előttünk álló 10 néhány, talán 20 napban az a feladatunk, hogy ne visszavágjunk, hanem inkább viseljünk. Az a feladatunk, hogy ne ereszkedjünk le olyan mélyre, mint amilyen mélyről a támadások érkeznek. Ne vegyük fel a kesztyűt. Ne sétáljunk be a mások által felállított kelepcébe, vagy zsákutcába. Mindannyian tudjuk azt a régi igazságot, hogy csak a döglött hal úszik az árral. Mi inkább járjuk fürgén okosan a saját utunkat, amit a magunk számára kijelölünk, tisztelt hölgyeim és uraim. És amikor megtámadnak bennünket, úgy, ahogyan ezt szokták tenni, és teszik majd még a következő néhány napban, nem bennünket, láthatják, hogy mi jól bírjuk, hanem inkább majd önöket, akkor gondoljanak arra, hogy aki sárral dobál, az területet veszít. És nem csak... És tisztelt hölgyeim és uraim, nem csak a lába alól veszíti el a területet, hanem területet veszít az emberek lelkében is. Mert Magyarországon szerintem többé már nem lehet nemekkel választást nyerni. Magyarországon az az elemi igény, hogy a választásokon résztvevő erők igeneket mondjanak. A saját jövőjüket mutassák meg, és ne a tagadásból próbáljanak politikai tőkét kovácsolni. Ez az elmúlt évtizedben lehetséges volt, úgy érzem, talán azt is mondhatnám meggyőződésem, hogy a 21. században ez már nem fog menni. Ha jól olvasom a Csillagok árását, csak lelkes amatőrnek minősülök, tehát ne vegyék biztosra, amit mondok, de ha jól olvasom a Csillagok állását, akkor talán már vissza is ütött az a sok támadás, és az a fajta nemekre épített kampány, amellyel az ellenfeleink próbálkoztak. Tisztelt hölgyeim és uraim,
végezetül azt szeretném önöknek mondani, és azt szeretném önöktől kérni, hogy erősítsék meg a lelküket, és tartsanak ki, úgy, ahogy az elmúlt 2-3 hónapban, azt kell mondanom, hogy hibátlanul tették, az a erőviszonymódosulás, amelyről mindenki beszél ma az országban. Hogy megmutattuk magunkat, hogy önök megmutatták magukat, hogy kijöttek, hogy szalagot viselnek, hogy elmentek a 15. ünnepségekre, hogy több mint 100 000-en eljöttek a Terrorháza Múzeum megnyitására, hogy egyre inkább merjük vállalni a polgári oldal, a keserű történelmi tapasztalatok ellenére meri vállalni a maga véleményét. Nos, tisztelt Hölgyeim és Uraim, azt szeretném kérni önöktől, hogy ezt folytassák, töretlenül folytassák, erősítsék meg a lelküket, és a hátralévő 11 néhány napban még tartsanak ki. Persze általában nekünk szokták azt mondani, hogy mi tartsunk ki, de hát nézzenek rám. Nem úgy nézek ki, mint aki az orromon állva ne bírnék ki, ha kell, akár 11 néhány napot. Tehát nyugodtan mondhatom önöknek, hogy miattunk nem kell aggódniuk. A Fidesz Magyar Polgári Párt és szövetségesei, a Polgári Összefogás, a Magyar Demokrata Fórummal, a kereszténydemokratákkal, az együttműködésre hajló kisgazdákkal, a talán valamilyen jövő érdekében velünk együttműködő hajlandó cigányszervezetekkel. Ez a szövetség elég erős lesz ahhoz, hogy dalolva tartson ki a választásig. A kérdés csak az, hogy önökben is lesz-e ehhez elegendő lelki erő. Én azt szeretném kérni önöktől, arra szeretném önöket biztatni, hogy legyen önökben elegendő lelki erő a következő néhány napra. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, és végül egy utolsó kérésem van. Felemás érzéseim voltak 1998-ban a választások éjszakáján, amikor önök bizalmat szavaztak a polgári kormánynak. Persze, hát a felemás érzésnek a födémjét az öröm az átütötte, szó se róla. És nem nagyon látszódott rajtunk ez a felemásság, gondolom én, de azért ott motoszkált a fejünkben, hogy a kutyafáját. 53%-a ment el a választásra jogosultaknak szavazni Magyarországon. Talán 54. Alig több, mint fele. Hát mégiscsak, ha hiszünk a jövőben, már az előző választásokon is arról akartuk meggyőzni az embereket, hogy higgyenek a jövőben. Ha az emberek nem óhajtanak, nem akarnak részt venni a közös jövőnk kialakításában, és 41 néhány százalék úgy gondolja, hogy ő köszöni, nem kér ebből, akkor hogyan lesz ez a jövő közös? Ha ez így van, akkor hogyan lesz Magyarország mindannyiunké? Ezért én befejezésképpen arra szeretném önöket kérni, függetlenül attól, hogy melyik pártra fognak szavazni, amivel nem azt mondom, hogy ez közömbös. És végképp nem akarom arra bíztatni, hogy azt a csukló mozdulatot elhibázzák majd 7-et. Ez nincsen szó. De most ezt egy pillanatra tegyük félre. Arról szeretném önöket meggyőzni, hogy pártállásra való tekintet nélkül, annak érdekében, hogy az előttünk álló jövő valóban közös jövő legyen, minél több ember győzzenek meg arról, hogy menjen el választani. Győzzék meg a szomszédjaikat, győzzék meg a barátaikat, a családtagjaikat, ha kell, vigyék el őket, minél nagyobb számban menjenek el választani, mert az utána következő kormányzati munkához, mindannyiunk jövőjéhez ez adja majd igazából, ahogy szokás mondani, a legitimitást, a biztos bizalmi alapot. Szokták azt mondani, és szerintem ebben sok igazság van, hogy a szabadság az egy furcsa jószág, mert a szabadság bármit képes lerombolni, de a szabadsággal bármit fel lehet építeni. Arra kérem önöket, hogy építsenek, és biztassák erre is a polgártársaikat, menjenek el szavazni, éljenek a jogukkal, ezzel is építeni fogják Magyarországot. Én tudom, hogy nagy valószínűséggel jó idő lesz, valahogy ezt úgy érzem a zsigereimben, hogy szép nap lesz az. És ilyenkor az ember szívesen kimegy a kertjébe, meg van munka a földön is, meg ha vidéki háza van, akkor talán ideje kinyitni az ablakokat és ott is rendet rakni. Ezek fontos dolgok. De higgyék el, az április 7-i választás a rendszerváltás lezárását jelentő döntés lehet. Higgyék el nekem, egy vasárnap délelőtt megér 4, egy vasárnap délelőtt megér 4, megér talán 8 nyugodt évet is. Ezért... Ezért arra kérem önöket, hogy bízzanak az összefogás, az egymással kötött szerződés erejébe. Kedves barátaim, eddig tartott a beszéd.
Nem tehetek róla, túl sok kérdést tett föl Solymosi tanár úr. Ha kevesebbet kérdezett volna, a beszéd is rövidebb lehetett volna. Ráadásul nehéz kérdéseket is tett föl, amelyeket nem lehet csak úgy kutyafuttában megválaszolni. De most, hogy túl vagyunk a beszéden, épp itt az ideje, hogy következzék a lényeg. Már 4 évvel ezelőtt is azt mondtuk, hogy egy kormány akkor tud igazán jól működni, hogyha szerződést köt a polgárokkal, akkor az szerintem szóban létre is jött. Azóta megokosodtunk, és úgy gondoljuk, hogy az a szerencsés dolog, hogyha nem csak szóban, hanem írásban is megköttetik a szerződést. Mi kiemeltük azt az 5 nagy csomagot, amelyre a következő kormány nevében szeretnénk vállalást tenni, és azt most meg is fogjuk önöknek mutatni, ha kapunk egy égi jelet erre, és így leereszkedik közénk ez a 5 csomag, amit én most itt a képviselő urakkal, elsősorban Barta polgármester úr segedelmével, akit kérek is, hogy jöjjön fel a színpadra. Most ezt alá fogom írni, a polgármester úr is ezt fogja tenni, és én arra szeretném buzdítani önöket, hogy ragadjanak tollat, és aki szeretné, hogy mindaz, amit itt látnak, az megvalósuljon, én vonzónak találom, mindenkit szeretnék biztatni, az legyen kedves, jöjjön fel a színpadra, és most, hogy így véget ért a mai este, lássa el kézjegyével a szerződést, hogy aztán 4 év múlva, amikor ismét meghívnak ide maguk közé reményeink szerint, legyen mit szigorúan számon kérni rajtunk. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmet! Ugyanazon jó szép. Ezt találgatni? Hogy, jó.